Apám, megijesztették, kölyök. Majd összecsináltam magam. Hogy hívnak? Ráfnak, Rontó Ráfnak. Nem vagy idevalósi, ugye? Nem, azaz, de csak nem pont ide, errefelé. Csak melózom. Mit melózol? Csak a nyalókákat metszem. Jobb, ha hátrébb mész, tudod. Lezártuk a helyet, amíg tart a nyalókák ifjítása. Lezártuk. A nyalóka felügyelet. Más is jött veled? Nem, ma nem. Szóval csak királyi többest használsz. Ja, pontosan. Hé, te csöves vagy? Nem vagyok csöves. De sok a dolgom, úgyhogy jobb, ha hazamész. Mit mondasz? Nem hallom, olyan büdös a lehelleted, hogy megsüketültem. Próbálok kedves lenni. Próbálok kedves lenni. Ne utánozz. Ne utánozz. Jól van. Nada. Ez bunkóság. A beszélgetésnek ezennel vége. Ez bunkóság, a beszélgetésnek vége. A helyedben kihagynám azt az ágat. A nyalóka felügyelettől jöttem, szóval tudom, hogy... Meg duplán csíkos. A duplán csíkos törik, te butus. Hé, miért olyan undin nagy a kezed? Nem tudom, miért vagy olyan undin idegesítő? És te miért vagy olyan undin? Ez kézinzulinsok, egy aranyérem. Eszedbe ne jusson, az enyém! Aki kapja, várja! Hé, nem kell versenyeznem, de az enyém! Gyere vissza! Így Add vissza! Ide vele! Add ide! Duplán csíkos. Gösti! Hé, várj! Dumáljuk meg a dolgot! Oké, figyelj ide! Megsúgom, hogy nem a felügyelettől jöttem. Szóval hazug vagy. Szégyeld magad. De a medálról nem kamusztam, az az én medálom. Azért másztam a fára, mert az enyém, az fontos nekem. Az a helyzet, hogy ez a kulcs egy jobb élethez. Jó, de most már az enyém. Mi a... Viszlát, Béna! Gyere vissza! Elkaplak! Úgyis elkaplak! Duplán csíkos!